A mai videóban megtudhatjátok, hogy milyennek találtuk a Disney meg a Pixar új animációs filmjét, a Lukát. Tartsatok velünk! Sziasztok! Üdvözlünk benneteket ismét a Two Generations csatornáján, ahol a legjobb filmekről és könyvekről beszélünk, két különböző generáció szemszögéből. Ha most jártok nálunk először is, ti is szívesen olvastok és moziztok, mindenképp érdemes feliratkozni, hogy mindig napirenden legyetek az infókkal. És követhettek bennünket Instagramon, Buy Me a Cafén és Twitteren is, ahol újabb cikkeket és újabb tweeteket közlünk két videó megjelenése között is. Ma pedig a Disney és a Pixar közös animációs filmjéről, egy igazán kellemes kis nyári animációs filmről, a Lukáról fogunk beszélni. Mert megnéztük. Lányok, hogy tetszett? Röviden? Nagyon jó tetszett. Nekem is nagyon tetszett. Aranyos volt nagyon. Igaz, hogy sikerült megint valami teljesen új látványvilágot összehozzanak? Nem olyan volt, mint a Rája. Nem olyan volt, mint a Rája. Ha Disney egyedül készít filmet, akkor az általában ugyanúgy néz ki, mint az utolsó 30 Disney film, tehát mindig ugyanaz a séma. Igen, nem igazán találnak ki új dolgokat. Nem arról híresek, hogy nagyon-nagyon. Tehát mi volt a Rájával, Szilvi? A Rájának mindig láttuk, hogy mi történik. A végén ugye, most nem mondom el a végén, de a vége ugyanolyan, mint a többi Disney filmnek a vége. Happy end, meg mindenki táncol, meg énekel, meg ilyesmi. Annyira kiszámítható, és a legfelháborítóbb pedig az, hogy konkrétan karaktereket felismertünk, amiket már használtak régen más Disney filmekben. Igen. Na, de szerencsére a Luka nem ilyen. Szerencsére a Pixar sikerült most is teljesen valami új sziporkázó világot kitaláljon, és bár sokan fintorognak és sokan húzgálják az órukat neki, hogy mégsem olyan komplikált, meg nem olyan intelligens, mint mondjuk a Toy Story volt, vagy a Szörnyerté, vagy bármelyik ilyen nagyon egetrengető Pixar film, de szerintem itt nem is az volt a céljuk. Nem. Hanem egy ilyen nagyon jó érzést keltő, nagyon szívet melengető, sziporkázó színeket és baromi jó zenét felvonultató mozi, ami ugye eredetileg mozira készült, csak a Covid miatt sajnos nem tudták moziban bemutatni, igen. És ott, illetve bemutatják ott, ahol nincs Disney Plus azokban az országokban. Ilyen tipikus, inkább kisebb gyerekeknek való, de olyan, amilyet a felnőttek is tudnak élvezni mindenképp. Történet. Hát nagyon röviden arról szól, hogy van ez a kisfiú, Luka, aki egy ilyen víziszörny, és ha felmegy a felszínre, akkor át tud változni emberré. Sokan tévesen sellőnek fordítják, pedig nem sellő. Nem sellő, hanem egy víziszörny. És a víziszörnyek azok nagyon félnek az emberektől, és nem akarnak felmenni, mert azt hiszik, hogy nagyon félelmetes, meg hát félelmetes is, mert az emberek vadásznak rájuk. Ez a Luka egy nap találkozik egy másik fiúval. Albertóval? Igen. Aki viszont egyáltalán nem fél felmenni, és ő fent él tulajdonképpen. Ugye, hogyha felmennek a felszínre ezek a víziszörnyek, akkor átváltoznak igazi emberek, és hát emberekké. Igen. És Alberto is víziszörny, amúgy ezt nem mondtad. Igen, ő is víziszörny. És akkor együtt ott felfedezik az emberi világot, annak ellenére, hogy Lukának a szülei megtiltották neki. Egy varázslatos kis falu, ilyen kis halászfalu, Porto Rosso az egész történetnek a színhelye, ahol mindenki halászik, és nem csak halásznak, hanem víziszörnyekre is vadásznak, ami kissé veszélyessé teszi. Santa Mozzarella. Igen, hogy hívták a kislányt, aki mindig ezt mondta? Giulia. Ővelé ismerkednek meg, és vele alkotnak egy csapatot, igaz? És hogy volt ez, Szilvi, Giuliával? Ki ő egyáltalán? Az egy kislány, akinek nincsen olyan sok barátja. Van egy ilyen verseny ott abban a kis városban, egy ilyen... Triatlon tulajdonképpen. Igen. De egy elég fura triatlon. Elég fura, tehát ottan enni kell, ilyen tésztát enni kell, ilyen olasz tésztát, az egyik körben, a másik körben úszni kell, a harmadik körben meg biciklizni kell, azt hiszem. Igen. Egy ilyen nagyon meredek pályán. És ez a kislány ez mindig készül erre a versenyre, de sosem tudja megnyerni, mert van egy másik fiú, aki már igazából nem fiú, már igazából már öreg lenne ahhoz, aki ezt mindig megnyeri, és ő tulajdonképpen ez a gonosz ebbe a... Igen, ő jelképezi a Lukába a rossz oldalt. Egy nagyon arrogáns
srác, nagyon beképzelt. Igen. Szóval akkor az történik, hogy Giulia Lucával meg Albertóval így összefognak, és együtt felkészülnek erre a versenyre, és úgy elhatározzák, hogy megnyerik ezt a versenyt együtt. Szereplők. A 3 főszereplő közül csak a 2 fiúnak a szinkron hangját ismerhetjük más filmekből, ugyanis Lukának a szinkron hangját Jacob Tremblay adta, akit az Igazi Csodából ismerhetünk, ott játszotta a főszereplőt, és Albertónak a hangját pedig Jack Dylan Grazer adta, akit az Azba láthattunk, ő volt Eddie-nek a fiatal verziója. A Giuliát alakító Emma Bellman viszont neki az első szerepe volt ez a film, úgyhogy róla mi nem hallottunk semmit. Ez jó kezdés mindenképpen a karrierje számára szerintem. Mindenképp igen, akartam pont mondani. Érdemes megemlíteni a zeneszerző Dan Romer érdemét, hiszen a Luca zenéje egyszerűen magával ragadó, zseniális. Hozza ezt a feel good érzést, ezt az olasz riviera hangulatot, és szerintem ennél jobban nem tudták volna eltalálni. Ő amúgy már több mozifilmnek, televíziós filmnek és játékoknak, mint például a Far Cry 5 szerezte a zenéjét. Érdekességek. Enrico Casarosa a gyerekkoráról inspirálódott. Igen, mert nagyon sok nyarat töltött egy olasz halászfaluban, és az olasz halászfalvakban pedig nagyon komoly legendák vannak tengeri szörnyekről és tengeri sárkányokról, sőt még a hajós térképeken is szerepelnek, és nagyon sok ilyen lerajzolt tengeri sárkány meg tengeri szörny bizony alapjául szolgált a Luca tengeri szörnyeinek a megalkotásához. Csak amint a rendező elmondta, nagyon le kellett őket egyszerűsítsék, hogy egyrészt gyerekek számára is felfogható legyen az egész, másrészt meg ne vonják el a figyelmet a nagyon bonyolult tengeri szörnyek. Másik érdekesség, hogy amikor az egész stáb adatot gyűjtött a Lucához, a díszletekhez és az egész kinézethez, az egész hangulathoz, akkor Enrico Casarosa összeszedte a Pixarnak a legjobb designereit, és elutaztak Olaszországba egy vakációra, hogy tanulmányozzák ott az olasz ételeket, az olasz életstílust, az építészetet. Okos. Igen. És szerintem még jól is érezték magukat valószínűleg. Mutattak képeket belőle, hogy ők ott teljesen élvezték az életet. Tehát nem... Degesztették magukat. Igen. Annyiféle tészta volt ott a felsorolva, durva volt. Igen. Volt vagy 6 féle fajta tészta. Igen, és még az épületek is szinte egy az egyben abból az olasz kis halászfaluból vannak inspirálva, amelyet meglátogattak annak idején. Tehát ott, itt a hátunk mögött már láthatjátok a képeken, a videókon, hogy ők fényképeket készítettek, és aztán gyakorlatilag ezt megcsinálták 3D-ben. A Pixart ugye eddig is az őrületes részletességéről ismertük, ez most sem volt másképp, ugyanis Luca testén majdnem 3500 pikkely volt. Nem aprózták el, vagyis elaprózták. Igen. És volt egy másik, ugye Szilvi? A halakat, amiket Luca pásztorként terelgette, azok nem véletlenül meghegtek. Igen, ezek ugyanis állítólag tengeri márnák akartak lenni, amiknek az angol neve goldfish, ami tükörfordításban kecskehalat jelent. Véleményünk. Szerintem a Luca egy nagyon aranyos film, nagyon-nagyon összetett, nagyon édes, ilyen tipikus családi film, amit úgy meg lehet nézni egy ilyen délután. Nagyon sok pozitív üzenete van, igaz? Igen. Hogy mennyire fontos a barátság, meg hogy mennyire fontos a család, és hogy ezeknek a szeretete az ilyen véget nem érő szeretet, tehát ilyen nagyon szép. És minden bajon átsegít is, hogy fogadjuk el magunkat olyannak, amilyenek vagyunk, ne akarjunk másnak látszani, ugye? Igen. Tehát ez is egy nagyon fontos üzenete a történetnek. Ez valahogy kisebb korosztályt céloz meg szerintem, mint mondjuk a Soul, Igen. a lelkiismeretek, de mégsem kevésbé minőségi. Ugye színekben, 3D munkában, egyszerűen olyan, mintha életre kelt festményeket látnánk, igaz? Zene? Az nekem a zene is tetszett. Nagyon-nagyon passzolt Igen. a hangulathoz, meg az ilyen
olasz feeling. Igen, úgy tök jól így. Az olasz Rivierának a feelingjét valahogy nagyon jól sikerült belevigyék a filmbe. Igen. Képileg és hangilag, és tehát egyszerűen, aki megnézi, annak az az első gondolata, hogy oda én is el akarok menni. Hát igen. Igaz? És szerintem ez volt a lényeg, igen, szerintem ez volt a céljuk. Szerintem ez volt a céljuk vele. A történet egy kicsit lassan indul be. Tehát amikor elkezdtük nézni, akkor úgy kellett egy pici idő, amíg az ember belerázódott ebbe, hogy ez mi is, és Lukának például a víz alatti életéről nagyon-nagyon keveset mutatnak be, amit sokan nehezményeztek is, hogy nem tudtad úgy igazán beleképzelni magad a helyébe, mert szinte azonnal kiment a partra, és az egész történet ott kezdődött el. Igen. De aztán annyira magával ragadó az egész sztori, annyira elkezd pörögni, hogy, és ráadásul a végére még tartogatnak egy nagyon érdekes csavart is, amire meg nem is számít annyira az ember. Igen. Tehát szerintem nagyon elkapták. Értékelésünk. Lányok, akkor hanyasra értékelitek a Lukát? Kezdjük Nórival. Te mit szólsz hozzá? 9-est adok rá. Tetszett nagyon, viszont az elején ugye egy kicsit nehezen indult be, meg azért annyira nem az én stílusom már. Inkább úgy kisebbeknek való. Inkább kisebbeknek való. Nagyon szép film volt, nagyon aranyos volt, de egyszer megnéztem, tetszett nagyon, de szerintem még egyszer nem fogom megnézni. Szilvi? Hát én 10-est adok, nekem nagyon tetszett. Igen. De szerintem pont a célközönségbe tartozol. Szerintem Tehát is. pont abban a korosztályban, akinek a leginkább szól. Hát igen. Ilyen 5-10 évesen között. Igen, ilyen 10-12 éves szerintem az átlag. 10 évesig. Hát mondjuk 6 évestől, azt hiszem 6 évestől javasolják. Hát Ezt egy igen. 5 éves is megnézheti. Jó. Én is nagyon élveztem, nekem is nagyon tetszett, én is 9-eset adok rá, azért is, mert az eleje egy picit döcögött, azért is, mert Lukának a háttértörténetét én is szívesen megismertem volna. Ami még egy picit negatívum, hogy a rossz fiú, az valahogy egy kicsit hiteltelen volt. Igen, az eléggé az nem volt olyan jól megcsinálva, az inkább úgy nézett ki, mintha valami Gyurma filmből lépett volna ki. De csak ennyi az, amit bele tudok kötni. Az egész filmnek a varázsát ez abszolút nem veszi el, és nagyon tetszett. Erősen ajánlott. Ha tetszett a videónk, ne felejtsetek el lájkolni, feliratkozni és kommentelni a videónkat. Találkozhattuk velünk legközelebb egy újabb videóval itt a Two Generations csatornáján. És addig is ne felejtsetek el minket bekövetni Instagramon, Twitteren és Buy Me Cafén is. És tartsatok velünk legközelebb is. Üdv a családnak, legyetek jók! Sziasztok!